Móra Ferenc, a csókai csóka. Csókai csókának mi jutott eszébe? Föl szeretett volna öltözni fehérbe. Unta szegény Jámbor, hogy ő télen-nyáron, örökkön örökké, feketébe járjon. Ahogy így tűnődik Ághegyen a csóka, arra ballag éppen csal a vér a róka. Attól kell tanácsot, mit kellene tenni, hófehér galambá, hogy kellene lenni. Nincsen annál könnyebb, neveti a róka. Fürödj meg a hóban, te fekete csóka. Olyan fehér galamb lesz rögtön belőled, hogy magam sem tudom, mit higgyek felőled. Nagy eszű rókának szót fogad a csóka, nagy vígan leugrik az ágról a hóba. Az óra hegyese látszik ki belőle. Kérdi is a rókát, mit hisz most felőle. Azt hiszem, galamb vagy, csípte meg a róka, és csapott nagy ozsonnát belőle a hóba. Róka csípte csóka, csóka csípte róka, így lett fehér galamb a csókai csóka.